szüntessék, de ma még ez így van. És mivel így van, ezért pontosan tudta Brüsszel, hogy az Európai Tanácsban soha a büdös életbe nem fogja tudni keresztül vinni ezt a mérhetetlen gazemberséget, mert a 27 európai tagállamból alaphangon 7 nemet fog rá mondani. Mit csinált erre most Brüsszel? Egész egyszerűen egy szinten lejjebb az úgynevezett belügyminiszterek tanácsa elé utalta az egész kérdéskört, szembe menve az állam és kormányfők által megszabott határozattal és irányvonallal, leviszi a belügyminiszterek tanácsa elé, ahol már csak egyszerű többséggel kell megszavazni ezt a dolgot, és ott megszavazzák. Ez volt tehát az első pont. Ja, ezek ugatnak, meg ezek pofáznak, meg oktatnak ki bennünket jogállamiságról. 2. pont. Rétvári Bence az egészet föltette, ugye ő képviselte államtitkárként ezen a tanácskozáson Magyarországot, az egészet kitette nyilvánosságra, percre pontos